Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Látássérültek Észak-Alföldi Regionális Egyesülete jubileumi ünnepségén, a Nemzetközi Fehérbot Napja alkalmából. Ugyanis október 15-e, mint tudjuk, a Fehérbot Nemzetközi Napja. Ez a nemzetközi nap ad lehetőséget a látássérülteknek arra, hogy megmutassák azt, hogy a többségi társadalomnak, hogy mi is egész részei vagyunk a társadalomnak. Itt nyílik lehetősége, talán nem is lehetőség, hanem kötelesség a látássérülteket tömörítő egyesületeknek, hogy ilyenkor a többségi társadalomnak meg tudjuk mutatni azt, hogy mi is ugyanolyan egész részei vagyunk a társadalomnak. A Fehérbot napja az a nap, ami régóta ismert a társadalomban. Most már tudjuk, hogy van látásnapja, látós hónapja, fogyatékossággal élők napja. Szóval annyi minden nap van már, hogy nagyon sok, de nekem mégis ez a Fehérbot nap a legkedvesebb, mert valószínű ezzel együtt nőttem fel. Nagyszerű életet lehet élni a gondokkal és bánatokkal együtt, de kinek nincsenek gondjai és bánatai ebben az országban és ebben a világban. Aki él és küzd és harcol, az találkozik mindig problémákkal és pofonokkal is, amellett mindenki tud örülni is. És ugyanígy mi is. És ezt igazolja az a 70 év és az a 20 év, ami mögöttük áll. Dr. Molnár Lajos lányaként örömmel folytatom azt a hagyományt, hogy a látássérült emberekkel foglalkozókat megbecsüljük, illetve áldozatos munkájukat megköszönjük. Ezt az $1 felajánlom a Látássérültek Észak-Alföldi Regionális Egyesületének tulajdonába. És kérem utolsó sorban ne feledjék sohasem, hogy a embereket segítő bármilyen munka többszörösen gazdagítja nem csak azt, aki adja, hanem azt is, aki kapja. Köszönöm, hogy ennek a lehetőségnek tanulja és részese lehettek.